Tehát tovább módosítottam ezt a kis pályaszakaszt, és mint ígértem, megmutatom, hogy hogy lehet bármi nemű tárgyal kapcsolóval változtatni. Itt vagyok, ahol voltam, ott van szembe az ajtónk. Azt mondja, hogy az ajtó zárva, keressek egy más nyitási lehetőséget. És itt van ezen a kis talapzaton nekem ez a kapcsoló, amit az elgó nyomásával tudok beszélni. Ki is nyílik az ajtó, mint hallható, már találtam hozzá a másik hangot is. És most úgy állítottam be az ajtót, hogy visszazárja. Szuper, és innentől kezdve nem tudok kimenni, mert ha idejövök, azt mondja, hogy keressek másik lehetőséget, de hát a kapcsolóm az kint van és nem érem el. Azon felül csináltam ide egy bástyát, tovább módosítottam ezt a kőfalat, és van itt rajta egy ilyen lehetőség, hogy létrát tudsz tenni, és ennek is van egy viselkedése, a mászás. És fel lehet mászni bárhova, ahova telepítesz ilyen létrát. És akkor itt körbe lehet nézni. Jó, ez csak egy kis mellékszál. Tehát, hogy működnek a dolgok? Ajtó, viselkedés, maradt a 6 másodperc, a magasságát megnöveltem 10-zel, úgyhogy kicsit magasabbra emelte. Amúgy majdnem maradt minden ugyanaz, csak itt beállítottam azt, hogy kapcsolóval történjen a nyitása, és beállítottam egy olyat rajta, hogy egy várakozás után zárjon vissza. És beállítottam neki 5 másodpercet. Ennyi. Akkor itt van a kapcsolónk. Ez egy egyszerű kis serleg. Ezzel a viselkedéssel működik, ezt itt találjuk meg az objektumok között. Hogy használjad, ezt a szöveget írja ki, az, hogy milyen távolságban működjön, hogy milyen formában legyen, oldalra, jobbra-balra, föl, nyomni, húzni, forgatni, X, Y irányba, Z irányba forgatni. Ezek a választási lehetőségek vannak. Az, hogy mennyi ideig tartson, kicsit fölteszem, mert az 5 egység az kevés volt. Hogy jelenítse meg a szöveget, és egy hangot lehet hozzáadni. Tehát ezt, ha én megismétlem a túloldalon, ugye ha így helyezem át, akkor megmaradnak a beállításai is, nem kell újra raknom az egészet. Összekötöm az ajtóval. Még annyit teszek, hogy kicsit lekaszálom itt a füvet. És kipróbálom újra. Kinyitotta az ajtót.
Azért ezzel a hanggal mindjárt másképp néz ki. És oda tudok beszélni. De mondom, ide bármilyen tárgyat berakhatunk, mindegyikkel fog működni. Ugye, ami itt is lényeges, hogy kell adni neki egy fizikát, és be kell állítani, hogy mozgatható legyen. És erről a címről tudtok hang effekteket letölteni, ingyen és bérmentve. Visszább lépek. Még egyet. Itt vannak választási lehetőségek, de a keresőbe is be lehet írni dolgokat. Mondjuk ilyen electricity. És akkor meg lehet hallgatni itt a hangokat. És akkor azokat töltjük le, ami tetszik. Kis elektromos motor. Vagy esetleg a részecskékhez elektromos szikra. Tehát itt ilyeneket lehet. Sounds _mp3.com